Sziasztok! Ez itt egy Counter-Strike-os videó lesz, újra a Bomba Paintball szerveren. A tulaj nekem azt mondta, hogy vannak új fegyverszkinök, stb. Reméljük jó lesz. Főleg, hogyha nem fogok laggolni. Kemény 50-60 FPS-re. Hát igen, cseréljünk neve. Szerintem ez fixol lesz. Hát kibírható ez a lag. És igen, látja, vannak új skinek. Hát igen. Majd megmutatom a terroristájait is. Igen, a terroristájai. A CT kis puska. És USP. Hűha! Remélem, szerintem nem véházik most egyik se. És nem USP-vel öltem meg. Igen, az USP, amit már láthatok. Paintball skin, a paintball fegyver skin. Az MP5, vagyis az MP5-ös volt. És nem is annyira laggolok. Ez egy jó jel. Itt banizgatunk. Vannak parancsok, top 15, rank start. Rösök. Vannak jó körvégi zenék. Jó, bunny hop, 4 ugrás, ejtőernyő, kések. Hoppá. Na, mutatom a késeket is. Ez a második kés. Van a harmadik. A monster kés. A nudie kés. A droplex kés. Forest kés. Forest az vagány zöld. Azt hiszem, hogy még van. Remélem már ez az egy játékos nem megy le, mert akkor muszáj lesz menjek más szerverre. Találjátok fel a kés. Itt van a paintball. A csoki. Duck és kacsa és egyben googolás, és van az energy és hát szerintem az nem a legszebb. A kez az vagány, de ez a... Na mindegy, nekem nem tetszik, maradjunk annyiba. Még maradjunk a nudiekésnél.
60 FPS nem laggolok, általában nem szokott lenni 200-300. Dobókés. Hát igen, csak ezt most nem tudtam bemutatni. De itt most csula öccse. Remélhetőleg ez is kb. Egy olyan 14 perc lesz, mert 15-öt tudok max feltenni, és nem akarom túl lépni, mert akkor már nem tudom feltenni, de hátból! Az ilyenek mindig hátból jönnek. És úgy van a szöveg, hogy hátból, mint a buzik. Lesz Minecraftos videóm is, mert én inkább Minecraftozni szoktam, az baszki, hol jöttem fel. Az igen. Szép volt. És MP5-tel lőttem le. Átváltottam USB-re, és a tilt USB-vel ott fent úgy mutató USB. Jó, ezt ugyanúgy meg lehet csinálni késsel is. Remélem most meg is tudom mutatni. Lehet, hogy lesz ugye más szerveréről is videó. A francba! Nem tudom milyen célja, de szerintem nincsen szervere. Ő is a legjobban játszik. Az igen, ezt is izével lőttem le. USB-vel. Mert látjátok, nem hekkelek, hogy nem hagyja. Csak kinek basszom velem. Mindjárt lemegy, de már úgy benne van az időben. Úgyhogy Gárdás, köszönöm többet, nem írok vissza. Majd meglátsz a YouTube-on lesz. Nem vagyok azon, hogy banis, de mikor van 200 FPS-en jobban megyek. Nem sikerült most. Gyűlünk. Új zenék, a régi zenék újak. Az valami jó. De most valamiért nagyon belakóztam. Szerintem túl sokan vannak a szerveren. De ki is lagoltam. Az igen. Az se véházik. Menjünk át egy kicsit erősebb szerintem. Elég javaslatom. Bánizza. Az
Az előbb azt kérted, hogy hagyjalak bánizni, most hagylak. Glock 18 paintballba. Istenem, de nem is, hol nincs? Hát nem is tudják megölni, mert nincs is hol. Itt van, Itt másik beakadt. Az igen, az gyorsan ment. Csak ezt, hogyha lefényképezi, megmutassa az egyik adminnak, azt ilyen gyorsan ment. És ahol tudja szivatni a többit, azt kap admint. Vagy TGF-et. Elég jó gyorsul. Kap be a fazommat, kurva 777. Kabea. Szerintem vegyél elő, nyertem könyvet. Nem tud falon hát átverni. Annyira már nem buggos. Na lássuk, hány killem lesz ebbe a körbe. De ne blokkolj már. Eltűnt. Minden esetre jó szerver. Szerintem jobb, mint régen volt az Ozone, Subase, ki hogy ejti. Megéri feljönni. Az első részben ott van az IP, szerintem most is le fogom írni. De megéri feljönni. Kiváló bunny hop, jó körvégi zenék, jó fej adminok, főleg Nudie. Szerintem lassan itt a videó végig, ezt a kört még leviszem. Na hát igen, itt a videó vége. Remélem tetszett, iratkozzatok fel, lájkoljátok és osszátok meg. Sziasztok!